Sziasztok! A mai videóban broszlászozni fogunk, gyerekek. Broszlászozni fogunk, gyerekek. Na, kezdjük is el, induljunk el. Broszlászba, induljunk el. Gyerekek, induljunk broszlásba, vele. Kapjunk sok karaktert. Mert nekem csak egy van. Egy karakterem van. Én ebben nagyon ügyes vagyok a broszlásba. Éppen halljátok. Tesóm is videózik amúgy. Videózzanak. Ugye? Azt kell. Jó. És az a legjobb a videózni. Igen. Mert a videózás az nagyon jó. A legjobb. Éppen már itt bontogatom közben a dobozokat, közben jön utána egy lány is játékba. A legjobb játék amúgy. Mindezt nem mondom, hogy a legrosszabb, mert a legjobb, legyőztem a lány, mert mi voltunk egyedül már. Ketten voltunk, és már nagyon jól, gyerekek. Ez ki lesz rakva Messengerre. Ki lesz rakva YouTube-ra. Ez a legjobb karakter. Na, kaptunk egy ilyet. Jó. Ezzel kaptunk még ilyet is. Ó, megkaptuk el Nitát. Ez a legjobb. Megkaptuk, majd lesz egy El Primónk is. Jaj, de jó, várom már mindegy. Megkaptuk a Nitát. Kaptunk egy ilyet. Ó, El Primó mindjárt meg lesz. El Primó. Azért szeretem az El Primót, mert abban nagyon jó. Azért bírom El Primót, mert is bírom El Primót. Na mindjárt megkapom El Primót. Na, jó is van. A végében nincsen semmi. Jaj. Na. Menjünk El Primóval. Nem El Primó, Nitával. Bocsánat. Megyünk Nitával, ő van nekem egyedül. Na, el is kezdődött. Ma nem leütöttünk ide. Pont le is lőttük, van még életem is, nem haltam meg.
hagyom senkinek, hogy elponyoljon. Már leütöttük elponyoljon. Nitát a sorban bántják. Nita az egyik. Már van 6 pontom. Gyere egyet a másik Nitát. Gyere egyet a Nitát. Azt a Nitát meg is öltük. Meghalt. Meg is halt. Nem meghalt. Na várjuk, hogy már El Primo, igen, El Primo meg legyen. Igen. Oda figyelj. Meg lesz nekem El Primo. Fú, az a pókig. Játszani El Primóval. Mert. Nagyon szeretem El Primót, meg Nitát. Nitával azért szeretek megjátszani, mert azzal van minden. Hagyom neki meg, vagy na, őt is megöltem. Mindig én élek meg, hogy engemet még megsértek meg egyszer. Engemet még egyszer sértek meg. Nem értem, a játékban nem hagyom magamat. Mindjárt büdös lesz. Na mindegy, de ügyes voltam azért. Itt nem nagyon szeretek. Na, megint várja. Menjünk akkor megint egy kört. Itt már ki kell roppantani a kezünket. Na, itt már megfogok mindkettőt. Most az egyszer öltek meg engemet. Töltődjek. Ja. Megöltem. Megöltem. Nem tudok, mit nekem. Jó, megvan az El Primo is. El Primóval megyek. Éppen megyek az El Primóval, Jessica, vagy hogy hívják. Ez a Jessica is vagy. Jessica is mindjárt megvan. Jessica is megvan. Most menjünk egy foci. Mert most fociban nem vagyok nagyon ügyes. Okos.
Au, vágtam a lábamat. Nekem van 2 elprimót. Én vagyok Nikával. Lővöm őket. Leveljük ezt is. Ügyes, elprimó. Vigyázz, ne adjátok neki, Dick. Gyertek. Ügyes vagy, El Primo! Jó van, megvolt. Mi győztünk amúgy már. És nekem ezt tetszik, hogy mindig mi győzünk, mindig. A legjobbig győzik. A legrosszabbak meg a kocsik úgy maradtak mindig. Ahogy nem akarták volna, de mind így maradt. Így jártak. Így jártak amúgy meg. Nem szabadott volna így járni. Azért, mert... Most jön El Primóval. Megyek El Primóval. Megyünk El Primót, El Primót, El Primó. Nem tudom, hogy arra. Megyek El Primóval, már elkezdődött a pálya amúgy, gyerekek. Elkezdődött. Nem tudom, na végre szétütöttem. Megpróbálom leütni őt. Leütött engemet, ez nem ér így. Na? Videózatosok. Aha. Köszönjük, gyerek. Hellóztok, srácok. Itt van tesó. Béges ezzel? Új lakot kezdtél? Nem. Mégis új lakot kezdtél, nem? Hát kaptam az El Primót, meg a Nikát. Hány kupánál jársz? Nem tudom, most így nem Na, néztem. bázban melletted. Tudom, az a jó képű. Hány percnél jársz a Csillióba? Hát én halok meg mindenkit amúgy meg. De van egy kis ikon, ahogy mutatja videót. Itt tesz. Ott. Hány perce megy? 13, ledális. Jó videózás. Kösz. Rászok nektek már jó figyelmet kívánok! Itt van a kicsit, ez a picit. Ütnek engem. Egyik videóban a buszvezetős, elég hosszú. Hát, Most gondolkodok valami játékon, mert mondtam a srácoknak, hogy ilyenek. Kommentben nyugodtam. igen, megyek vissza, segítek neki a haveromnak. Darának is írjátok videót tetteket. Igen. Látnátok szívesen tőle. Ja, igen. Justi, megvan! Három ilyen cuccom van. Na, üres. Megölt Nitának a hülye állatja. Az a hülye állatja, Nitának a hülye állatja, de azért még jók vagyunk, nézd, Justi. Azért jók vagyunk. Hány kupám van? Mindjárt megnézzük, gyerekek. Hány kupája van a testvéretek? Itt van 68 kupa. Na, az jó. Látod, milyen ügyes vagyok, testvérem? Na jó, még valamit valami játékot fel akarok majd a videóba. Na. Gyerekek, most megyek a buszosba, jó gyerekek? Ha tetszett a videó, nyomjatok egy like. Ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel!
Sziasztok! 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 Nyomjátok meg majd Nyomd ki, vamos!